www.digitalonline.hu. Hogyan készül egy videó? Hogyan zajlik a forgatás? A következő összeállításban röviden megválaszoljuk a leggyakrabban felmerülő kérdéseket. Hogyan tud ön előkészülni a forgatásra? A legtöbb bemutatkozó videóban rövid időn belül a cég legfőbb szolgáltatásait, tevékenységi körét kell ismertetni a nézővel. Az előkészületi szakaszban ön meghatározza, mit szeretne megmutatni és elmondani a reklámfilmben. Összeállítottuk az előkészületi szakasz legfontosabb lépéseit. Kapcsolatfelvétel, forgatókönyv. Telefonos egyeztetés után közösen elkészítjük a forgatókönyvet. Stábunk tagjai segítenek önnek a film koncepciójának kialakításában, a részletek megtervezésében. A forgatókönyv minden szükséges információt tartalmaz, kronológikus sorrendbe állítja a jeleneteket. A forgatókönyv referenciaként használható a film elkészítésének bármely szakaszában. Az elkészített forgatókönyv segítségével könnyebben megfogalmazható a narráció szövege is. Szöveg, narráció. A digitalonline.hu legtöbb videóját hangolámondással készíti, amit rádióstúdióban professzionális narrátorok mondanak fel. Az internetes bemutatkozó filmek ideális hossza 60 másodperc. Ez az időtartam maximum 100 szó közlését biztosítja, érdemes a narráció szövegét ennek megfelelően, tömören, mindenki számára érthetően megfogalmazni. Forrásanyagok. Előfordulhat olyan alkalom is, amiért bizonyos szolgáltatásokat és munkafolyamatokat az adott időben nem tudunk rögzíteni. A digitalonline.hu örül annak, ha az önrendelkezésére álló digitális képi és filmanyagokat is használhatja munkája során. Egyetlen feltételünk, hogy ezek a forrásfájlok megfeleljenek technikai sztenderdjeinknek. Ezzel kapcsolatos részletes információt a www.digitalonline.hu technikai paraméterek oldalán talál. Forgatás. A forgatás napján egy képzett operatőr korszerű HD kamerával, egy mikrofonnal, statív és lámpaszettel áll rendelkezésére. A modern technikai felszerelés használatával szükségtelen a kötelezőnek tűnő többtagú forgatócsoport. A forgatás megkezdése előtt az operatőrrel még egyszer átbeszélik lépésről lépésre a készülő filmet és a rögzítendő jeleneteket. Egy 60 másodperces videóanyag felvételének ideje körülbelül 2 óra. Kiérkező munkatársunk az irodai, üzleti életet nem zavarja. Mi történik a forgatás után? A forgatás után következik a vágás. A kamera által rögzített felvételekből, továbbá az ön által biztosított illusztrációs anyagokból, valamint a narráció segítségével készíthető el a végleges videó. A zenei aláfestést a digitalonline.hu zeneszerkesztői biztosítják. További kérdések esetén kérem keressen fel minket. www.digitalonline.hu